A pazar budapesti étterem kristálycsillárjai meleg fényt szórtak a legelőkelőbb vendégek arcára. Azon az estén azonban a kifinomult légkört egy kisbaba, Olivér sírása törte meg, ami nem hagyott alább. A 32 éves Márkusz Varga, aki vagyonával egy kisebb magyar megye GDP-jét is meghaladhatta volna, tehetetlenül ült a 12-es asztalnál, Armani öltönye gyűrődött a sok órás babusgatástól. Mellette ült Viktoria Szabó, a 28 éves társasági hölgy, aki fekete Valentino ruhájában, ékszerekkel csillogva, épp úgy nézett ki, mint egy magazin címlapjáról lépett volna elő. Smaragdzöld szemei azonban hidegen csillogtak, mintha a környezetüket is lehűtenék. Olivér sírása egyre erősebb lett, apró öklöcskéi Márkusz mellkasán ütöttek. A baba arca piros volt, vidám természetét felváltotta a vigasztalhatatlan kétségbeesés. Márkusz még soha nem érezte magát ennyire tehetetlennek. A tárgyalótermekben, ahol a legnagyobb magyar cégek vezetőit irányította, mindig ő volt a domináns. De itt, a luxusétteremben, karjaiban tartva a síró gyermeket, egyszerű apaként küzdött a helyzettel. Márkusz, az emberek bámulnak, suttogta Viktoria, miközben tökéletesen formázott körmei az asztalterítőn doboltak. Már néhányan átültek másik asztalhoz, és a pincér is aggódva közeledik. Nem értem, motyogta Márkusz, miközben finoman ringatta Olivért a vállán. Reggel még minden rendben volt. A dadus azt mondta, evett, játszott rendesen, Viktoria sóhajtott, türelme fogyott, mint egy drága szövet, amit túlságosan megcsavartak. Talán menjünk haza. Ez kínos, Márkusz. Nem engedhetem meg, hogy a barátaim így lássanak. Ő csak egy baba, a babák sírnak, védte meg magát Márkusz, saját hangját is meglepve, mióta Olivér anyja, Sára, 14 hónappal korábban elhunyt szülés közben, Márkusz egyedül nevelte a fiát, míg Viktoria 6 hónappal ezelőtt meg nem jelent az életében. Eleinte tökéletesnek tűnt, kifinomult, megértő és türelmes Olivérrel. De most valami megváltozott, az étterem bejárata mellett, a holdfénynél, egy kislány, Ölénő Kovács, 7-es, óvatosan rendezgette kissé hervadt rózsacsokrát. Anyja tanította, hogy a megjelenés mindennél fontosabb, még akkor is, ha kevés van miből dolgozni. Ölénő egyszerű, kék ruhát viselt, ami egy idősebb lánytól maradt rá a lakótelepen, kopott, kissé szűk cipőt, amihez ragyogóra suvickolt zoknit húzott. Hosszú, sötét haját egy apró, megmentett szalaggal fonták be, 2 éve árulta virágait a budapesti előkelő éttermek előtt, mióta anyja, Zsófia, elvesztette a takarítói állását egy gazdasági visszaesés miatt. Egy apró garzonban éltek a 11. kerületben, amiből Ölénő bevétele és anyja alkalmi munkái tartották fenn őket. Zsófia mindig arra nevelte, hogy legyen figyelmes, kedves és bátor tulajdonságok, amiknek ma életmentő szerepük lesz. Ölénő ismerte az étterem ritmusát. Tudta, kik azok, akik szívesen vásárolnak virágot, mely párok ünnepelnek, és hol lehet esély a spontán vásárlásra. Aznap este tekintete a 12-es asztalra tévedt, ahol Márkusz kétségbeesetten próbálta megnyugtatni síró fiát. Elnézést, lépett oda Ölénő magabiztosan, egyetlen vörös rózsát tartva feléjük. Venni szeretne virágot a szép hölgynek. A rózsák szerencsét hoznak a családoknak, Márkusz fáradt, vörös szemekkel nézett fel. A kislány őszinte mosolya és reménykedő tekintete átszúrta a kétségbeesés ködét. Mennyibe kerül, kicsim? 15.00 forint, uram. Nagyon örül neki a hölgy, és talán a baba is szereti a szép színt. Viktoria csak félváról pillantott rá, inkább a tükörben igazgatta rózsát. Nincs szükségünk virágra, Márkusz. Küld el a kislányt. 3-szor annyit kérek, vágott közbe Márkusz, miközben előhúzta a pénztárcáját, és még mindig ringatta Olivért. Hogy hívnak, kicsim? Ölénő, uram. Kovács Ölénő, köszönöm szépen. Az apró mozdulatok, ahogy számolta a rózsákat, tökéletesen precízek voltak. Ölénő megtanulta, hogy a figyelmesség gyakran plusz pénzt hoz, miközben Márkusz fizetett. Ölénő észrevett valamit, ami megdermesztette.
Victoria titokban elővett egy apró, átlátszó üveget a táskájából, olyat, amit Elena már látott az orvosi rendelőben anyjával, és amikor Marcus elterelődött, cseppentett néhány cseppet Oliver italába. Mozdulatai túl óvatosak, túl titkolózók voltak ahhoz, hogy ártatlan gyógyszeradagról legyen szó. Uram, suttogta Elena, miközben Marcus karjához ért, hogy felhívja magára a figyelmét. Az a hölgy valami mást tett a baba cumis üvegébe. Nem való ez a gyerekeknek, Marcus megdermedt, pénztárcája még nyitva, de az egész világa megváltozott egy pillanat alatt. Mit mondtál? Kérdezte, hangjában megfagyott dűj és döbbenet. Amíg a pénzt nézte, láttam, hogy valami gyógyszeres üvegből cseppentett a cumis üvegbe. Nagyon titokban csinálta, hogy senki se lássa, Marcus arca fakóvá vált, és Victoria táskájáért nyúlt, aki ekkor már ártatlan mosollyal próbálta elrejteni a bűnt. Victoria, mit képzelsz? Ne hülyéskedj, Marcus! Nevette el magát erőltetetten. Ez a kislány csak pénzt próbál kicsikarni tőled, az utcagyerekek bármit mondanak a túlélésért, aztán Elena előrelépett, bátor volt, ahogy a végsőkig védte a gyermeket. Az üveg még ott van a táskában, uram. Van rajta gyógyszeres címke, olyan, mint amilyet a rendelőben látok. Nem baba gyógyszer, Marcus hirtelen felismerte a veszélyt. A cégvezető ösztönei, amik évek alatt formálódtak, most egyértelműen jelezték a fenyegetést. Victoria viselkedése, a baba furcsa tünetei, az italok előkészítése mind összeállt egy rettenetes képbe. Mutasd a táskád! Parancsolta mély, fenyegető hangon, ami miatt még a legkeményebb üzletemberek is hátraléptek volna. Victoria tökéletes komolysága egy pillanatra megremegett, majd dühösen tiltakozott. Marcus, nem hiszel egy kis utcagyerek szavának, aki még csak nem is ismer minket. Én vagyok a barátnőd, 6 hónapja együtt vagyunk, majd eljegyeztelek volna. Add ide a táskámat, az étterem mintha visszatartotta volna a lélegzetét, amikor Marcus megfogta a Chanel táskát, Victoria kétségbeesetten próbálta visszahúzni, de késő volt. A táskában, a rúzs és bankkártyák között, ott feküdt a barna gyógyszeres üveg, rajta a felirat, difenhidramin hidroklorid, alvást segítőszer, Victoria szabó részére. Gyermekektől elzárva tartandó. Ez altató, mondta halkan Elena, mint aki túl sok időt töltött már kórházi várótermekben anyjával. De babáknak nem való. A nővérek mindig ezt mondják az anyukáknak. Marcus arca fehér lett, ahogy ráébredt a szörnyű igazságra. Az altató felnőtteknek segít, de egy egyéves babának, különösen ilyen adagban halálos lehet. Mérgezted a fiamat, suttogta Marcus, hangjában a kontrollált dűj, amely miatt egész vállalati birodalmak dőltek már össze. Victoria maszkja végleg lehullott. Kiszámító, önző arcát eltorzította a félelem és a kétségbeesés. Nem az, amire gondolsz. Csak ő folyton sírt, Marcus. Mindig figyelmet akart, tönkretette az életünket. Nem bírtam tovább. Megőrültem. Szóval a gyereket akartad megmérgezni? Kérdezte Marcus, hangja szavanként döfött. Csak nyugtatni akartam, dadogta Victoria, de már senki sem hitt neki. Elena csendben állt, de hangja tiszta és határozott volt. Anyám azt mondja, ha valaki bánt egy gyereket, a többi felnőttnek tudnia kell róla, hogy megvédjék a többieket is. A szíve mélyéről jövő igazság elvágott minden kételyt Marcusban. Felhívta a mentőket, miközben Victoria kétségbeesetten próbált manipulálni. Gondolj a hírnevedre. Ez tönkreteszi a céget, az árfolyamot, a munkatársakat, de Marcus már nem törődött ezzel. Először érezte, hogy valami igazán fontos dologért küzd, ami túlmutat a pénzen és a hatalmon. 9-11. Gyereksérülésről és mérgezésről szeretnék jelentést tenni, mondta nyugodt, de határozott hangon. Valaki mérgezi a fiamat. Az étterem abban a pillanatban már nem a luxusról szólt, hanem az igazságról és a bátorságról, amit egy kis virágárus lány és egy kétségbeesett apa együtt hoztak el. Az étterem vörös és kék rendőrlámpáinak fényében megjelent a nyomozó, Varga Mária, aki több mint 15 éve dolgozott a BRFKN, és hírneve volt arról, hogy a gyermekek elleni bűncselekmények szakértője.
Éles, intelligens szemei mindent átfogtak, és higgadt, mégis segítőkész modora azonnal megnyugtatta a zaklatott Marcus Vargát. Uram, kérem, mesélje el pontosan, mi történt ma este, kérte Mária, jegyzetfüzetét elővéve. Marcus részletesen beszámolt az eseményekről, miközben Öléne Kovács csendben állt mellette, kezében még mindig apró rózsacsokrát szorongatva. A nyomozónő térdre ereszkedett hozzá, hogy a kislány szemmagasságába kerüljön. Kedvesem, nagyon bátran viselkedtél ma este. Elmondanád nekem, pontosan mit láttál? Nyugodtan, semmi baj, nem kell sietni, biztatta finoman. Öléne szavai tisztán, érthetően csengtek. A szép hölgy elővette a táskájából a kis üveget, amikor a férfi nem figyelt. Körbenézett, hogy senki sem látja, és cseppentett a baba italába. Nagyon titokban csinálta, és bűntudatos volt az arca, mintha valami rosszat csinált volna. És miért gondoltad, hogy ez rossz? Kérdezte a nyomozónő, kíváncsian. Anyukám néha elvisz a rendelőbe, ha beteg. Láttam, milyen az orvosságos üveg, és tudom, hogy felnőtteknek való gyógyszer nem kerülhet babákhoz. Ráadásul el akarta rejteni a babapapától. Ha jó lett volna, miért titkolta volna? Mária és a mellette álló rendőr, Tóth Miklós, egymásra néztek. A gyerekek gyakran a legjobb tanúk, mert ők nem szűrik a látottakat, mind a felnőttek, jegyezte meg Mária. Marcus arcán végre megjelent egy halvány, nehezen kivívott megkönnyebbülés. Köszön. Nem tudom, hogyan fogom ezt valaha is visszaadni. Pár perccel később a mentősök megérkeztek. Roberto, az évtizedek óta dolgozó, tapasztalt mentős, gyengéden vizsgálta meg Olivért, miközben megnyugtatta az aggódó apát. A gyerek állapota stabil, de szükség lesz további vizsgálatokra. A tünetek megfelelnek a difenhidramin túladagolásának, de úgy tűnik, időben érkeztek, és a szervezet jól reagál. Victoria széttárt karokkal, de megtört arccal ült a sarokban, a sminkje már elmosódott, a tökéletes image darabokra hullott. Marcus nem nézett rá többet, Öléne közben Marcus felé fordult, és halkan megjegyezte, most már jobb a baba. Amikor a rossz gyógyszer hatása múlik, a picik újra önmaguk lesznek. Marcus szívében először érezte úgy, hogy újra látja a régi Olivért, vidám, kíváncsi, élénk. Tudod, Öléne, kezdte, hányszor jártam már éjjel a pencaseban, azt gondolva, hogy a fiamtól ez természetes viselkedés? Soha nem hittem volna, hogy a nő, akit szerettem, az okozója volt mindennek. Ő olyan volt, mint egy rossz szappanopera, mosolygott Öléne, egy kis játékossággal oldva a feszültséget. Marcus nevetett, de szeme sarkában még mindig ott csillogott a köl. Most megmutatta magát az igazi arca. Öléne körbenézett, majd megkérdezte. Uram, segíthetek még valamiben? Tudom, hogy a mama későn dolgozik, és én általában egyedül megyek haza a metróval, de ma este nem lenne jó, ha egyedül lennék. Marcus szívében megolvadt valami. Természetesen. Ma este én viszlek haza. Nem hagyhatom, hogy ilyen későn egyedül utaz. Ahogy elindultak az éjszakai városba, Marcus Varga tudta, hogy az élete soha többé nem lesz ugyanolyan. Nem csupán a fia élete van veszélyben, hanem az egész világa megváltozott egy apró virágárus kislány bátorságától, és a rejtély, hogy vajon Victoria Szabó korábban is tette ilyesmit, még csak most kezdődött el. Az éjszakai forgalomban Marcus fekete Audi Q7-es ével szelte át a várost, miközben mellette Öléne csendesen ült, kezében a megmaradt rózsacsokrot szorongatva. Olivér babakocsiban békésen aludt, mintha csak egy angyali álomba szenderült volna az elmúlt napok poklát követően. Öléne, megkérdezhetek valamit? Szólt Marcus, miközben a Lánchíd fényei tükröződtek az ablakon. A kislány bólintott. Igen, uram. Honnan tudtad, hogy figyelned kell Victoria Szabóra? Sok felnőtt nem vette volna észre, amit csinált, de te igen. Öléne elgondolkodva nézett ki az ablakon. Amikor anyával élünk, mindig azt mondja, hogy figyelnem kell az emberekre. Tudnom kell, ki veszélyes és ki nem. Ki mond igazat, és ki hazudik.
A biztonságunk múlik azon, hogy észrevegyük, ha valami nem stimmel. Marcus szemei megteltek csodálattal. Ezért vagy ilyen különleges. Tudod, hogy egy 7 éves kislánytól ilyesmit hallani, lenyűgöző. Ha nagy leszek, orvos akarok lenni, mondta Öléne büszkén, és Marcus elmosolyodott. A legjobb orvos leszel, aki nem csak a tüneteket látja, hanem a mögöttük rejlő igazságot is megérti. Ahogy beértek a 11. kerületi társasház kapuján, Öléne megállt, és előhúzta a nyakában lógó kulcsot. Köszönöm, hogy hazavitettél, uram. Remélem, Oliver már nem sír többé. Bármikor hívhatsz, ha segítség kell, megértetted? Marcus a zsebéből előhúzott egy névjegykártyát, amelyre a saját telefonszámát írta. Öléne felnézett rá komolyan. Miért segítesz nekünk? Nem is ismersz minket, és mi csak szegények vagyunk. Mert ma este megmentetted a fiam életét. És mert a bátorságod és a jóságod többet ér minden pénznél. Öléne bólintott, majd eltűnt a lépcsőházban, Marcus pedig egy pillanatra még ott állt a folyosón, Olivért a karjában ringatva. Tudta, hogy ez az éjszaka nem csak a gyermekéletet mentette meg, hanem az ő szívét is megváltoztatta. És valami olyan kezdett kibontakozni, amit ő maga még nem értett teljesen, egy történet, ami messze túlmutatott ezen az éjszakán, és amelyben Öléne és családja kulcs szerepet játszanak majd. 3 hét telt el azóta, hogy a budapesti étteremben minden megváltozott. Viktoria Szabót letartóztatták, és jelenleg a fővárosi törvényszék előzetes fogságában várja a tárgyalást. Az ügy súlyossága miatt nem engedték bűnügyi őrizetből szabadlábra, és a média is felfedezte az esetet, bár Marcus Varga jogi csapata mindent megtett, hogy Oliver és Öléne személyazonosságát megvédje a nyilvánosság elől. Oliver napról napra erősebb lett. Dr. Pataki Eszter gyermekorvos a legfrissebb vizsgálatok után megnyugtatta Marcust, a difenhidramin teljesen kiürült a szervezetéből, és a kisfiú temperamentuma visszatért a régi, vidám, nevető gyerekhez, akit Marcus már kezdett elfelejteni az elmúlt hónapokban, ám Marcus gondolatai folyamatosan Elenára terelődtek. Minden reggel, amikor Oliver cumisüvegét készítette egy feladatot, amit soha többé nem adott másra, azon töprengett, hol lehet a bátor kislány. Többször elment a 11. kerületi virágárus helye előtt, de Öléne soha nem volt ott, a névjegykártya a zsebében volt, de sosem csörgött meg. Aggódott érte, egy délelőtt Jennifer Kovács, Marcus személyi asszisztense, megjelent az irodájában egy tabletet szorongatva. Uram, megtaláltam valamit Elenáról és az édesanyjáról. Hallgatlak, mondta Marcus, és leült. Öléne Kovács, 7 éves, a 11. kerület 23-as számú általános iskolájának tanulója. Kiemelkedő tanulmányi eredményekkel, bár az iskolalátogatása gyakran hiányos. Az édesanyja, Zsófia Kovács, 28 éves, eredetileg Szegedről származik. 5 éve költöztek Budapestre, miután Zsófia férje egy építkezési balesetben meghalt. Marcus mélyet sóhajtott, ismerős érzés volt az egyedülálló szülőség nehézsége. Jennifer, segíteni akarok nekik. Gondolkodtam már azon, hogy a cégnél bevezessünk olyan családtámogatási programokat, amik valóban segítenek a dolgozóknak. Jennifer komolyabb hangon folytatta, van még valami, ami különlegessé teszi ezt az ügyet. Zsófia Kovács már több mint 2,5 éve a Varga Industries takarítónője, éjszakai műszakban, a 38. emeleten, az igazgatói irodák környékén. Minden műszakját pontosan teljesíti, és kiváló értékeléseket kapott, a felismerés marcusban úgy hasított, mint egy villámcsapás. Míg ő a cégét építette, Zsófia a szomszédos irodák után takarított, láthatatlanul, és most az ő lánya mentette meg a fiát. Meg akarom ismerni őt ma este, amikor dolgozik, döntött határozottan. Jennifer óvatosan emlékeztette, uram, ez talán tolakodó lehet, de a legkevesebb, hogy megköszönjük nekik személyesen. Aznap késő este Marcus tovább maradt az irodájában. Pontosan 22 óra 15 perckor találta meg Zsófiát, amint precízen takarította a tárgyalótermet. Kisebb volt, mint várta, de komoly tekintetében ugyanaz a kitartás csillogott, mint a lányában.
Bocsánat, Varga úr, befejezhetem később is, mondta Zsófia, és meglepődött, amikor felismerte. Nem köszönöm. Szeretnék beszélni önnel személyesen. A lányáról van szó, Elenáról. Zsófia arca átváltozott, az anyai féltés azonnal előtört. Mi a baj Elenával? Bajba került, Márkusz elmesélte az éttermi eseményeket, és ahogy Zsófián végigfutott a megértés szikrája, halk sóhaj hagyta el ajkait. A baba? Ölénő hazajött, és mesélt, hogy segített egy beteg babának és egy szomorú apának. Azt mondta, volt egy rossz nő, aki ártotta babának a gyógyszerrel. Azt hittem, csak mesél, de most már tudom, hogy igaz volt. Zsófia a székre rogyott, elöntötte az érzelem. Nem is tudtam, hogy Ölénő beszélt önnel. Márkusz leült vele szemben, és elhagyta az üzletember határozottságát, hogy egy hálás apa legyen. Zsófia, már hetek óta keresem Elenát, hogy megköszönjem és hogy önnek is köszönetet mondjak, amiért ilyen rendkívüli gyermeket nevelt. Zsófia szemébe könny csillant. Miguel, a férjem mindig segített másokon, még akkor is, ha nekünk sem volt semmink. Ölénő is így nőtt fel. Megmentette Olivért, és más gyerekeknek is segített Március. Ez a bátorság az anyaságból fakad. Ölénő virágot árul, mondta csendesen. Nem azért, mert dolgoztatni akarom. Néha nem elég a takarító munka, és ő ragaszkodik hozzá, hogy segítsen, még ilyen kicsi korában is. Márkusz mélyen megérintette a történet. Zsófia, szeretnék önnek egy állást ajánlani, családtámogatási programok vezetőjeként a Varga Industriesnál. Ön érti, mire van szüksége a dolgozó családoknak? Zsófia büszkén válaszolt, nem kérünk alamisnát, Varga úr. Ez nem alamisna, mondta Márkusz határozottan. Ez talentum felismerése és tartozás törlesztése. Ölénő megmentette a fiam életét, az ön családja mostantól a mi családunk is. Miközben beszélgettek, Márkusz telefonja csörgött. A vonal túlsó végén Ölénő hangja csengett, határozottan. Varga úr, nagyon sajnálom, hogy zavarom, de a szomszédnéni kisfia, Máté, nagyon beteg. Magas láza van, nem ébreszthető, és a mama sír, mert nem tudja orvoshoz vinni. Próbáltam segíteni, de túl kicsi vagyok. Ön azt mondta, ha segítség kell, hívjam. Zsófia arca elsápadt, és Márkusz azonnal kapcsolódott. Maradjon ott, ahol van, a portással. Már jövünk. Ahogy a lifthez siettek, Zsófia döntést hozott. Varga úr, az állásajánlatot elfogadom. Ha valóban segíteni akar a családokon, akkor én is részt veszek ebben. A társasház előterében Ölénő egy hatalmas fotelben ült, karjaiban tartva a lázas, gyenge Mátét. Mellette a szomszéd néni zokogott, és gyors spanyolul magyarázott. Mióta ilyen? Kérdezte Márkusz, miközben letérdelt a beteg gyerek mellé. 2 napja, láz, hányás, nem eszik, nem iszik. Paracetamolt adok neki, de nem csökken a láza. Félünk a kórháztól, mert nincs papírunk, mondta a nő, hangjában a félelem. Márkusz a gyenge gyerekre nézett, majd Elenára, aki az egész várost átszelve megtalálta a segítséget. Ne aggódjon az iratok miatt, mondta spanyolul, amit Zsófia tolmácsolt. Megígérem, hogy senki nem fog kérdezni erről ma este. A jogi csapatom mindent megtesz, hogy megvédjék önöket. Az út a Szent István kórház felé sürgető és szinte valószerűtlen volt egyszerre. Márkusz fekete Audija most egy sürgősségi kocsinak tűnt, tele aggódó anyával, bátor kislánnyal és 2 felnőttel, akik élete összefonódott. Ölénő Máté kezét fogva lágyan dúdolt neki, anyjától tanult altatódalt. Ne félj, Máté, a dokik segítenek. A kórházban Dr. Farkas Anna gyorsan felmérte a helyzetet, súlyos tüdőgyulladás, kiszáradás és magas láz. Pont időben hozták be, ha ez késik, életveszélyes lehet. Márkusz közben sorra intézte a telefonhívásokat, bevonta a legjobb jogászokat, akik azonnal biztosították Máté és családja jogi védelmét. Linda, a HR igazgató, azonnal elindította a családtámogatási programok bevezetését. Ölénő végre elernyett egy széken, testén látszott a fáradtság, de szemeiben ott ragyogott a bátorság és az elszántság. Dr.
Farkas halkan mondta Marcusnak és Zsófiának, ilyen felelősségteljes, érett gyerekkel ritkán találkozom. Önök büszkék lehetnek rá, Zsófia gyengéden simogatta Elenát, aki végre megengedhette magának, hogy gyerek legyen, Marcus pedig tudta, hogy Ölénő nem csak megértette a világot, hanem jobb helyé is tette azt, ahol csak járt. A hajnal első sugarai fényesen átcsütöttek a kórházi ablakokon, miközben Marcus Varga csendesen nézte a szobában alvó Ölénő arcát. A kislány, akinek bátorsága megmentette Olivér életét, most végre megpihenhetett a sok megpróbáltatás után. Mellette Zsófia aggódó, mégis büszke tekintettel simogatta lánya haját. Ölénő nem csak érti a világot, suttogta Marcus halkan, hanem jobb helyé is teszi, ahol csak megjelenik, Dr. Farkas Anna időről időre visszatért az ágyhoz, hogy megfigyelje Máté állapotát, aki most már nyugodtan lélegzett, arcán enyhe rózsaszín árnyalat jelent meg. A legjobb úton jár a felépülés felé, jelentette ki. Még 2 nap megfigyelés szükséges, de a prognózis kiváló, Zsófia mély levegőt vett, és mosolyogva nézett Marcusra. Soha nem hittem volna, hogy egyszer egy ilyen helyzetben találkozunk. Marcus bólintott, és az asztalon hagyott névjegykártyát nézte. Ez még csak a kezdet. Szeretném bővíteni a családtámogatási programot, nem csak a dolgozók számára, hanem a közösség egészére, Zsófia elgondolkodva nézett rá. Valami olyasmire gondol, ami megakadályozza, hogy más családok is hasonló helyzetbe kerüljenek. Pontosan. Egy olyan biztonsági hálóra, ami ott van, amikor a rendszer máshol elbukik. Ölénő ekkor felébredt, és kíváncsian nézett Mátéra. Nézd, Máté már olyan, mint egy egészséges kisfiú. A dokik megjavították, Marcus lassan felvette Elenát az ölébe. Köszönöm, kicsim. 2 gyerek életét mentetted meg, és ez a legnagyobb ajándék, Ölénő komolyan bólintott. Én csak megtaláltam a megfelelő felnőtteket, akik segíthetnek. Anyám mindig ezt mondja, ha nem tudsz valamit megjavítani, keresd meg azt, aki tudja. Mikor elindultak hazafelé, Marcus mélyen magába szívta a hajnali levegőt. Tudta, hogy az élete örökre megváltozott. Nem csak Olivér, hanem Ölénő és Zsófia miatt is. Egy új család kezdett formálódni, amely nem bérségi kötelékből, hanem a bátorságból, a szeretetből és a felelősségvállalásból állt össze. Ölénő, kérdezte halkan, ha nagy leszel, mit szeretnél csinálni? Orvos akarok lenni, válaszolta határozottan a kislány. Hogy segíteszek a betegeknek, hogy anyu és én ne aggódjunk a pénz miatt, és hogy más gyerekek is jobban legyenek. Marcus elmosolyodott és megveregette a vállát. A legjobb helyre kerülsz majd. És ha akarod, egyszer a céget is vezetheted, hogy még több embernek segítesz. Ölénő komolyan gondolkodott rajta, majd nevetve mondta, talán mindkettőt csinálom egyszerre. Az út végén, mikor megérkeztek a társasházhoz, Ölénő megfordult és még egyszer visszanézett Marcusra. Köszönöm, hogy segítettél Máténak és anyunak munkát adtál. Ez a legjobb ajándék, amit valaha kaptam. Marcus nézte, ahogy a kislány és édesanyja eltűnik a lépcsőházban, majd Olivérre nézett, aki ébren mosolygott rá. Olivér, suttogta, a nagytesó, Ölénő, megváltoztatta az életünket. Szerintem mi vagyunk a legszerencsésebb család Budapesten. Miközben hazafelé hajtott a város fényei között, Marcus tudta, hogy megtalálta, amit egész életében keresett, egy családot, ahol a szeretet és a bátorság az igazi értékek, és ahol mindig lesz valaki, aki megvédi a gyengéket, de a múlt árnyai még nem tűntek el teljesen. Viktória Szabó ügye csak most kezdődik a bíróságon, és a kérdés, vajon ő vagy mások is milyen titkokat rejthetnek, még várja, hogy megoldják. A bíróság hatalmas épülete impozánsan emelkedett a pesti belváros szívében, miközben Marcus Varga hosszú léptekkel közelítette meg az ajtót. A sajtó képviselői már gyülekeztek a bejárat előtt, izgatottan várva a tárgyalás kezdetét, mely az egész országot érintette.
Victoria Szabó, aki egykor az elegancia megtestesítője volt, most meggyötört és megtört nőként ült a vádlottak padján, arcán a szégyen és a düh keveréke, Marcus öltönye tökéletesen vasalt volt, mégis arcán a feszültség jelei látszottak. Oldalán állt Jennifer Kovács, aki csendesen jegyzetelt, készen arra, hogy a jogi csapat minden lépését koordinálja, az ügyészség képviselője, Dr. Szilágyi Ágnes, magabiztosan lépett előre, és a bíróság zsúfolt termében minden szem rájuk szegeződött. Tisztelt bíróság! Ez az ügy nem csupán egy gyermekbántalmazás esete. Ez egy árulás története, ahol egy nő, akit bizalommal fogadtak be egy családba, szándékosan ártott egy ártatlan gyermeknek. A bizonyítékok egyértelműek, a tanúk meggyőzőek, és a vádlott tettei nem hagynak kétséget, kezdte beszédét, Marcus visszafogottan figyelte a jelenetet, de szívében tudta, hogy a legfontosabb pillanat még hátra van. Ölénő Kovács vallomása, a terem csendje megtört, amikor a kislány megjelent a tanúk padján. Egyszerű, kék ruhájában, apró, de határozott léptekkel állt a bíróság előtt. Szemeiben a bátorság és az őszinteség ragyogott, miközben hangja tisztán szólt, a vádlott titokban cseppentette a gyógyszert Olivér italába, amikor senki sem nézett. Láttam, hogy titkolózik, és tudtam, hogy ez nem jó, az ügyész és a bíró is elismerően bólintott, miközben Victoria arca elsápadt, majd összerándult a széken. A tárgyalás során újabb és újabb részletek kerültek elő, amelyek rávilágítottak Victoria álnokságára és a család életének megkeserítésére. Marcus azonban nem a bosszúvágytól vezérelve ült ott, hanem a megváltás és a gyógyulás reményével. Amikor a nap végén kiléptek a bíróság kapuján, Marcus mély lélegzetet vett. Ez még csak az első lépés, mondta Jennifernek. De Ölénő és Olivér miatt megéri. És a jövő miatt is, tette hozzá Jennifer mosolyogva, miközben a naplemente aranyfényeiben eltűntek a pesti utcákon, egy titokzatos alak figyelte őket a távolból. Egy apró, sötét dobozt szorongatott a kezében, amelyen egyetlen szó állt, igazolás. A történet nem ért véget, csak most kezdődött igazán. A város hűvös szellőjében Marcus Varga lassan sétált a Dunaparti rakparton, miközben a bíróság eseményei még mindig elevenen éltek az emlékezetében. Ölénök is kezét szorongatta, aki fáradtan, de büszkén nézett fel rá. Olivér békésen aludt babakocsiában, mintha az elmúlt napok viharai után végre nyugalomra lelt volna. Uram, gondolkodott már azon, hogy mi történhet azzal a dobozzal, amit otthagyott az árnyékban az a férfi. Jennifer halk hangja törte meg a csendet, miközben egy apró fémdobozt húzott elő táskájából, amelyen az igazolás felirat díszelgett. Marcus megfagyott. Nem tudtam, hogy valaki figyeli a családunkat, mondta halkan, miközben kezébe vette a dobozt. Ez valami bizonyíték lehet, vagy valami fenyegetés. Ölénő kíváncsian közelebb lépett. Ez olyan, mint egy titkos üzenet, ugye, uram? Igen, és meg kell találnunk, hogy ki küldte, és mit akar. Ahogy a naplemente fényei játszottak a dobozon, Marcus tudta, hogy az igazi próba még csak most kezdődik. Nem csak a saját családját kell megvédenie, hanem mindazokat is, akik hisznek az igazságban és a bátorságban. Ez a történet még nem ért véget, mondta eltökélten. És én nem hagyom, hogy bárki is veszélyeztesse a családomat. A Duna hullámain visszatükröződő fények között a sötét doboz titokzatos üzenete csendben várta, hogy feltárják a benne rejlő igazságot, és ezzel a gondolattal indultak el együtt az ismeretlen felé, készen arra, hogy újabb kalandokban és rejtélyekben találják meg az élet igazi értelmét. A nyári esték langyosága lassan átvette a helyét az őszi hűvösnek, amikor Marcus Varga újra az irodájában ült, a titokzatos igazolás feliratú dobozt az asztalán tartva. A kis doboz nehéz csendet hozott magával, mintha minden benne rejlő titok egyszerre súlyosabbá tenné az egész világot. Ölénő a sarokban, apró kék ruhájában, a vállára ejtett tincseket igazgatta, miközben figyelte, hogy Marcus milyen óvatosan nyitja ki a dobozt. Mi lehet benne, uram? Kérdezte, hangjában kíváncsiság és egy csipetnyi izgalom. Marcus lassan emelte fel a doboz fedelét, és egy sor apró, régi fénykép és egy megfakult levél került elő belőle.
A levelet sárgás tintával írták, és egy régi, ismerős név állt rajta, Szabó Viktória. Ez az, ami megváltoztathat mindent, mondta Marcus, miközben olvasni kezdte a sorokat. A levélben Viktória arról írt, hogy valami sötét titkot őriz, és hogy a múlt árnyai még mindig követik őt, bármennyire is próbálja elrejteni, Ölénő szemei nagyra nyíltak. Ez azt jelenti, hogy Viktória valami ennél is nagyobb dologban van benne. Úgy tűnik, igen, válaszolta Marcus komoran. És nekünk meg kell találnunk az igazságot, mielőtt mások is megsérülnek. A levelet alaposan áttanulmányozva Marcus arra az elhatározásra jutott, hogy nem csak a családja biztonságáért, hanem a múlt sötét titkainak feltárásáért is meg kell küzdenie. Ölénő, készülj fel, mert a kaland még csak most kezdődik, mondta, miközben a gyereklány arcán a kíváncsiság és a bátorság fénye gyúlt fel, és ahogy az est leszállt Budapestre, a Varga család újabb fejezetbe lépett, amelyben a szeretet és az igazság harca egyaránt folytatódott, méghozzá nagyobb tétben, mint valaha. Az őszi szél susogása kísérte Marcus Varga lépteit, miközben a város szívében egy régi, elhagyatott könyvtár felé tartott. A levelek suhogva szálltak körülötte, mintha maguk is titkokat suttognának a múltról. Ölénő mellette lépkedett, és bár még csak 7 éves volt, szemeiben megcsillant az a határozottság, ami az elmúlt hetekben már megmentette családját. Uram, biztos benne, hogy itt találjuk meg a választ Viktorához? Kérdezte óvatosan. Marcus bólintott. A levél egyértelmű utalásokat tartalmazott erre a helyre. Valami, amit évtizedek óta rejtegetnek, ahogy beléptek a könyvtár rozog a kapuján, a poros polcok között megremegtek a fények. Az egyik sarokban egy titkos rekeszre bukkantak, amelyben régi iratok és fényképek hevertek szerteszét. Itt vannak! Kiáltotta Marcus, miközben egy régi naplóra bukkant, amely Viktória nevével volt ellátva. Ölénő kíváncsian hajolt közelebb. Mit ír benne? Marcus lassan lapozni kezdett, és ahogy olvasta a sorokat, egyre mélyebbre merültek Viktória múltjának sötét bugyraiba, árulások, csalások, és egy titkos társaság, amelynek céljai veszélyeztették a családokat és gyerekeket. Ez az, ami miatt Viktória megpróbálta megakadályozni, hogy kiderüljön az igazság, mondta Marcus komoran. Ölénő megfogta Marcus kezét, és halkan hozzátette. Most már nem csak Olivérért, hanem másokért is harcolnunk kell. Miközben az est leszállt, és a város fényei kigyúltak, Marcus és Ölénő szembenéztek a jövő kihívásaival. Egy új küldetés kezdődött, ahol a szeretet, a bátorság és az igazság ereje volt az egyetlen fegyverük, és a titokzatos múlt árnyai között ott lapult a következő fejezet, amely még sok meglepetést tartogatott számukra. Az éjszaka sötétjében, a Margit-sziget fái között Marcus és Ölénő csendben sétáltak, a friss levegő megtisztította gondolataikat a nap furcsa eseményeitől. A naplóban talált információk súlya nehezedett rájuk, de a kislány bátor tekintete erőt adott. Uram, mit fogunk tenni most? Kérdezte Ölénő, miközben ujjai között szorongatta Marcus kabátjának ujját. Meg kell találnunk azokat az embereket, akik állnak Viktória múltja mögött. Ha nem tesszük, más családok is veszélybe kerülhetnek, válaszolta Marcus határozottan. A következő napokban a Varga házaspár, mert most már családként tekintettek magukra, nyomozásba kezdett. A város eldugott helyein, rejtett archívumokban és titkos találkozókon kutattak, miközben egyre több sötét titokra bukkantak. Egyik este, amikor a Gellért-hegyen sétáltak, Ölénő hirtelen megállt. Nézze, uram, ott valaki követ minket! Súgta izgatottan. Marcus gyorsan megfordult, és egy árnyékos alakot pillantott meg a bokrok között. A férfi sietve eltűnt az éjszakában, de hagyott magával egy apró üzenetet, egy papírdarabot, rajta egyetlen szóval. Vigyázz! Marcus összeszorította a kezében az üzenetet. Ez nem lesz könnyű, Ölénő. De együtt megvédjük a családunkat és az igazságot a város fényei alatt, a sötétben, ahol a múlt titkai és a jelen veszélyei összeértek. A két bátor szív készen állt a következő harcra, és így kezdődött el az a történet, amelyben a szeretet és a bátorság ereje állt szemben a legnagyobb árulással, egy árulással, amelynek súlyát még csak most kezdték igazán megérteni.